Na, bocsi. Na, itt vagyok. Ugye, aki követi a csatornámat, az tudja, hogy én Zoe vagyok, és tokabokás videók sorig fognak jönni minden vasárnap. Most ugye tudom, hogy nem vasárnap van, de majd minden vasárnap vagy szombaton, vagy bármelyik nap fog kijönni új tokaboka sori, attól függ, mikor lesz rá időm megcsinálni. Na, kezdjük el, vágjunk bele. Na most bekalauzollak titeket, most ugye nappal van, bekalauzollak titeket az első házba, amit nem én építettem meg, csak berendeztem, de én építettem meg egyébként. Gyertek velem! Nem tudom, hogy rendeztem be, először az első földszintet nézzük meg. Az első emeletet ki, hogy hívja. Na mindegy. Én első emeletnek hívom, ti biztos máshogy, írjátok le majd a komment szekcióba, hogy ti hogy hívjátok, meg majd nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Jaj, bocsánat. Na, először is az elrendezés, ugye itt a csengő. Ugye kétszer megnyomtam. Itt van egy lámpa, amit tudunk kapcsolgatni. Ajtó, amit ki be lehet nyitogatni, úgy, mint a valóságban. Itt van az anyukának a dolgozó szobája. Ne kérdezzétek, miért így van. Majd azt majd egy másik videóban elmondom. Itt van ugye a kutyus. Ja, és most a kutyusra visszatérve, lesz egy olyan videó, amiben majd minden karakternek a nevét elmondom, hogy én hogy neveztem el, és akkor azt szerint, hogy részenként fogunk menni, majd látjátok, ez az első rész, tehát itt most csak bemutatom a házat. Várjatok egy pillanatot. Na, itt vagyok. Tehát itt a szoba, most egyébként a karaktereket most ebből a részből nem lesznek karakterek most ebben a részben, mert most csak a háznak a berendezését mutatom be nektek. Na, tehát itt van az anyuka dolgozó szobája, itt van a legújabb számítógép, laptop, amin mindent is lehet csinálni. Itt van... Jaj, nem ezt akartam. Itt van anyukának mindenféle papírja, füzete, mindene. Itt a kutyának van ilyen cucca, amivel lehet etetni. Korlátlan kaja van benne, elvileg, gyakorlatilag nem tudom. Itt a nappali 2 lámpával, 2 kanapéval, a babágy, az majd meg fogjátok látni, miért kell. Nem fogom előre lelőni a poént, majd meglátjátok a 3.-4. résznél. Itt egy kis fotel. Itt, amin a kontrollerek, láthatók. Van 2 puff, egy tévé, mindjárt bekapcsolom. Most végig zongorázzuk az összes adást. Semmi jó nincs a tévében. Itt vannak fölül a játékok. Itt tovább megyünk, van egy icike-picike fürdőszoba, bocsánat. Már fáradt vagyok. És itt van egy konyha berendezett hűtővel, a tojás ilyen ne nézzétek, elfelejtettem bevásárolni. Menjünk föl szépen a másodikra. Most egyébként direkt nem fogom itt megállítani, mert az előbbi videónál, amikor próbáltam felvenni, akkor is az volt, hogy megállítottam. Na, közben zárjuk. Itt ugye megjöttünk, nekem így néz ki a medence területe, ezt így tudom ide-oda rakosgatni. Ez ugye fix, ezek a székek, ezt nem tudom,
sehova rakosgatni. Ezt tudom ugye mozgatni. A székeket ugye, amik itt vannak, meg ez előtt a hirdetés. A játszóház előtt, én most így fogom hívni, majd a sokadik rész után rá fogtok jönni, hogy miért hívom játszóháznak. Itt van ugye a lift, amit az előbb is mutattam. Itt van egy... Jaj, nem a könyvet akartam megfogni. Itt a gyerekszoba, mint láthatjátok, egész kis gyerekről van szó, mert picik a ruhák, sok a plüss. Itt valami háziállatnak lesz az alvóhelye. Jaj, alvóhelye. Itt látható egy családi szoba idézőjelben, tehát már tudhatjuk, mert lelőhettem ezzel a poént, hogy itt vagy két, vagy egy gyerek fog aludni, azt majd meglátjátok. Itt ugye lesz egy pici, aminek még rácsos ágy kell, és az a poén az egészben, hogy ezt a rácsot lehet mozgatni. Itt a fürdőszoba. Itt ugyanúgy ezeket lehet úgy mindent csinálni, mint átlagban a csapot lehet basszuskulcs, ugyanúgy megnyitni, elzárni, és megjöttünk a végállomásunkhoz, a nagygyereknek a szobájához. Nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!